Most ki fogjuk rabolni a boltot. Van nálunk pisztoly. Most ki fogjuk rabolni a boltot. Van nálunk pisztoly. Kis pisztoly. Kis pisztoly. Fókusz. Fókusz. Gyerek, fókusz. A kezemre nagyon fókuszál, de semmi másra. Adja ide az Félix. Ez igazi pisztoly. Na, ne raboljuk, inkább vegyük meg. Jó. 200 forintos bonájos sprét. Erre. Miért arra megyünk? Mert erre van az a bolt, ahol onnan lehet lopni, vagy mi az venni. Vonás spray. Sziasztok, itt Gerilla. Ott van Inda, itt pedig Mukusz. Pusztaszerem vagyunk, és itt már vloggolunk. És itt van Anda is. Köszönjük a figyelmet, további jó szórakozást a videóhoz. A videónak vége. Sziasztok! Sziasztok. Merre kell menni? Hogy kell hazamenni? Nem tudom. Maxi, nem már! Most nem így kell Mondtam, széttenni hogy egy nem. koprót. Nem, hogy te így. Ez nem igaz, Maxi. Ezt máskor ne csináld. Ez nem egészséges a környezetnek, se nekem, mert nekem csapódott egy üvegszínem. De kiszúrhatta volna a szemem. Igen. És a Felixnek is. Csak én éppen pislogtam, akkor mindig közvetlenül. Igen. Így pislogsz, így belerepül a szemedbe, és jól rásukod a szemed. Az a legjobb. Na de Maxi, ezt máskor ne csináld. Ha még egyszer ilyet látok tőled, én nagyon mérges leszek. Oké. Irányuljon, megbeszéltük. Egyébként oda megyünk. Oda. A háznak, aminek véletlenül sincs nyitva a kapuja. Igen. Nem feltűnő. Igen, én epic hanyalókam. Epicek. Én egy epic vagyok. Sziasztok, én Gerilla vagyok, és ez most nagyon-nagyon bedesz. Hinta vlog. Ilyen rohadt magasan van felfüggesztve egyébként, és így nagyon menőnek érezhetem most magam. Jó, de jó. Most a nő is itt van, Mukuszka. Mukusznak ez nem tetszik. Úristen, az ki? Ezt meg kell néznem. Forgassunk valami nagyon spooky filmet. Törünk be a bankba.